kezelése. Nagyon sok cica stresszel az állatorvosi rendelőlátogatástól. Erre én külön hangsúlyt fektetnék, hogy szoktassuk a cicát a rendelőhöz, tehát csináljunk rendelői tréninget akár. Kezdődik ez ott, hogy már otthon a boxhoz szoktatjuk, tehát nem mindig akkor kerüljön elő a box, amikor állatorvoshoz megyünk, mert akkor ezt egy rossz élményként fogja a cica megélni. Ha már a boxba simán bemegy és nem okoz problémát, akár ott is alszik, időt tölt ott szívesen, akkor utána jöhet az utazáshoz szoktatás, tehát először akár állóautóba levisszük a boxszal, jutalomfalatok, és ez is legyen egy ilyen tulajdonképpen pozitív kimenetelű dolog a számára, utána lehet már járni, egy kört tenni a ház körül az autóval, tehát szép fokozatosan, és akár az arra nyitott állatorvosi rendelőknél meg is lehet azt beszélni, hogy időnként ilyen úgynevezett happy viziteket csinálunk, amikor nem történik semmi olyan, ami a cicának stressz helyzetet okoz, csak bejön, hozzák a kedvenc jutalomfalatját, megkapja, és tulajdonképpen rájön, hogy ez a rendelő ez nem is egy olyan rossz dolog.